myslím, že prvých 15, možno 20 minút z našej strany bolo to, na čo sme sa pripravovali. Dali sme systém na systém a si myslím, že do 20. minúty sme supera do gólu. Do ničoho sme nepustili, nemali vyloženú šancu, nevystrelili na bránu poriadne. Dostali sme gól a samozrejme prvé góly rozhodujú vo súde zápasu a tak to bolo aj dneska. Potom sme trošičku otvorili a super nás potrestal za to. Čo nás teraz za 4 kola to isté hovoríme, dostávame veľmi lacné góly a na druhej strane vypracujeme dostatok šanci na to, aby sme skórovali a zatiaľ to nám nepadá. Počasie to trošičku zvýšil ľad a si myslím, že prvý polčas, do druhého polčasu sme nastúpili tak, ako som si to predstavoval. Dali sme kontaktný gól. Ja si myslím, že za 10 minút sme mohli vyrovnať prakticky, lebo tam Buďa dal gól. Tam išiel sám na brankára, trafil tyčku, alebo že brankár vyrazil do tyčky a potom ešte Mišovič išiel sám na brankára. Takže veľmi dobrý vstup do druhého polčasu. Mali sme tam svoje šance. A ako tu kolega povedal, keby nebola tá penálta, možno, že by to vyzeralo ináč. Samozrejme, prehrali sme 1-4, takže ja pochváliť moje mužstvo nemôžem, ale na druhej strane za ten prístup v druhom polčase zase do budúcnosti si myslím, že to bolo pozitívne, ako sme nastúpili. Bolo cítiť, že prišiel Filip Kiš, tam už priniesol kľud do hry a s tými striedajúcimi hráčmi som spokojný. Maščeka mohol dať 3 góly, tam mal 3 šance, takže bolo to dobré. Ja pevne verím, že nám to tam začne padať. Možno bude dobrý aj ten pohárový zápas, že sa chytíme strelecky a budeme vyhrávať zápasy. Samozrejme, gratulujem súperovi, ako povedal, že konečne sme zažili tú fantastickú atmoszféru vďaka fanúšikom Trnavy. Akkor meg egy olyan gólt, én úgy gondolom, nagyon pogya volt. Egyszerűen nem engedhetjük meg, hogy a ellenfél játékos a 2 méterről gólt fejeljem. Egyszerűen ezt le kell védekezni. És természetesen, hogy több esetben mindig nagyon sokban a első gól befolyásolja a mérkőzés kimenetelét. Ez most is úgy volt, utána akartunk, természetesen mindig egy gól megfogja a csapatot, akartunk rá válaszolni, jobban kinyíltunk, és ellenfél ezt kegyetlenül kihasználta, rögött még rá 2 gólt. Úgy gondolom, ezen kívül első fél időben az ellenfél igen, ha tartott a labdát, de ott egyszer a gólvonalról, Pilárnak a felsőt a gólvonalról fejtették ki, úgyhogy ott is már rúghatunk volna egy gólt. Ezt a fél időben kicsit felmeltem a hangomat, mert egyszerűen azt mondtam, hogy ilyen egyszerű gólokat nem láttam agresszivitást, nem láttam azt, hogy a párharcokat meg akarjuk nyerni. És másik fél időben hál' Istennek megváltozott, rúgtunk mindjárt egy gólt. Úgy gondolom 10 perc alatt meg is fordítottuk a mérkőzést, mert ott a gól után volt a Tamás Nandinak egy helyzet, amiből a kapufára jutott. Utána a Misovics maga ment kapura, amit szintén a kapuson túljutott, utána kirúgták, úgyhogy 10 perc alatt visszajöttünk volna a játékba. Utána volt egy olyan 11-es, amilyen volt. Most nem akarok mondani, előtt ott volt egy olyan kéz, amit a bíró, nem tudom miért nem fújt be, mert a 16-oson belül kéz volt. Mi ellenünk ezt befújták, ezt a fault, ami volt, amit nagyon sokáig néztek. Annak ellenére utána megint nekik voltak helyzeteink. Volt megint a Misovicsnak egy helyzete, utána volt a Elvisnek 3 helyzete, végén a Simkonak, úgyhogy jelenleg nem tudjuk a kapuba jutatni a labdát, úgyhogy ezen kell dolgozni. Nem bízok benne, hogy a szerencsém ellenünk áll, és utána fogjuk szedni a pontokat, mert ezen a mai mérkőzésen, és ez már nem első mérkőzés, úton Trencsén ellen is, Podbrezován másik fél időben, vagy Podbrezován egész mérkőzésen, most a másik fél időben a csapat nem játszott rosszul, jól játszott, nagyon sok helyzetet viccet kidolgozunk, amiből egyszerűen többet többet be kell rúgni, és akkor most nem állnak ki szomorúan.